most kéne a GoPro. De ilyenkor meg kell itt szél felé menni, jó? Tessék? Nem, mert akkor lobogunk, érted, nagyon. Inkább ejteni kell olyankor, hogy szaladjon a hajó. Mert akkor szelet fog és fut. Amikor nem tudsz mit csinálni, mert föllúvol, akkor úgyis följön szélbe. Így lesz lejjebb. Ne lóg az ujjad a izéből. Nem lóg be. Elmetört. Megeszélve a hajcingel. Szelet, jó? Csigákat. Az üres sörtartó. No alkohol. Sportvitorlázások. Túlélő. Apátok elvész 1000 telefonszámmal, úgyhogy levágja a fejet. Szerintem meg is dicsért, legalább nem telefonálgat meg neki. Ezt kellene csinálnunk azért egy komoly nagy hajóval, megafilm felirattal, vagy mit tudom, köztévé.